Aha. Azt ott hátba lőttük. Azt is ott hátba lőttük. Ezt is ott hátba lőttük, álmat hátba lőttük, Jézusom! Na, sziasztok srácok, én Darüljük, és ismétlünk egy következő videóban, és most egy új különleges játékot fogunk játszani, ugyanis ez most ám a blogpost, ami eléggé hasonlít a Minecraftra, amit már azért szerintem eléggé sokan ismertek tőlem. Szóval ja, ezért fogjuk most ezt kipróbálni. Be fogom nektek mutatni nagyjából a játékot, a leírás legfelső sorában megtaláljátok a letöltési linkjét, arra rámentek és ott kaptok segítséget, hogy hogyan tudtok ti is játszani. Én is még eléggé valószínű, hogy fogok ezzel sokat ezzel a játékkal játszani. Szóval, hogyha esetleg ti is majd akartok velem játszani, akkor mindenféleképpen töltsétek le, a leírásban ott lesz, sok sikert. Nos, rettentő sokféle dolog van ebben a játékban, szóval figyeljetek. A játék készítőjétől kaptam pár ilyen kis goldot, amiből elvileg tudok, fogok tudni nyitni ládákat. Szóval én egyből megyek is a ládákra, mert igazából ez érdekel engem a legjobban. Alapból majd kaptok egy ilyen kezdőládát, ezt ki is nyitom, hogy ti is lássátok, hogy nagyjából miket tudtok nyitni. Kaptam egy ilyen SL8-at, ezek ilyen fegyverek vannak, amúgy ilyen kis fegyveres játék, és azt hiszem, hogy majd így össze lehet állítani, így is majd a saját kis ilyeneinket, de előtte nyissunk mindenféleképpen ládákat, hogy jó sok fegyverük legyen, mert azért az mindig fog kelleni. Szóval, itt vannak a ládák, írtózatosan sok van. Én azt mondom, hogy a legdrágábbakat megveszük. Oké, akkor ilyenekből veszünk jó sokat. Most találtam meg, srácok, hogy lehet kinézeteket is választani, szóval melyiket legyünk? Nekem ugye egy kék skinem van. Legyen ez a Seaman. Legyünk ők, jó? Őt szépen megveszük. Akkor, ahogy látom, ezt valószínűleg... Ó, lehet karaktert editálni is. Aha. És így bírom felvenni? Ja, szerintem így bírom felvenni. Jó, tudjátok, mit csináljunk egy saját karaktert, nem érdekel, ez nagyon jól néz ki. Nem tudom, srácok, hogy lehet a karakternek a ruhájának a színét változtatni, de igazából én nekem így ennyire futotta, így egyenlőre. Ez az én kis karakterem, igaz zöld, nem kék. Itt vagyunk, oké, és na, szóval ezeket tudom kinyitni. Nyitottunk egy, ugyanez volt, oké, mindegy, hát akkor szerintem nyitogassuk ezeket a ládákat. Aztán reménykedünk benne, hogy bedob valami értelmest, és akkor aztán felszerelkezzük magunkat, és akkor megyünk játszani, mert amúgy rettenetesen sok játékmód van. Nem tudom, hogy amúgy a ládanyitásnak direkt nincsen hangja, vagy amúgy lesz. Ez egy MK14. Fogalmam sincs, hogy ezek milyen fegyverek, és melyik lesz a legjobb, majd a végén majd eldöntjük. 2020 láda, gyerünk, dob be a jót! Egy AK, nem, AN94. Oké, és amit egyszer kinyitottam, hogy ezeket nem bírom valahogy eladni. Egy új láda ez, ami 2017-es láda. Ezekben, hát gondolom, hogy mindegyikben ugye más-másféle fegyver van. És, ez egy famasz. Oké, és jó. Na srácok, ki is nyitottam az összes ládánkat. Legyen az egyes egy ilyen közel harc, mondjuk legyen ez a fegyver pisztolynak, legyen mondjuk ez a Makarov. Ezt is berakom, és mondjuk legyen egy ilyen hílelős dolog. Jó, remélem, hogy ez így oké lesz. Na, szóval akkor vágjunk bele, de mit kell csinálni? Hallod? Micsoda? Ez mit kell itt össze csuklott előttem valaki? De azt mondod, hogy te tudod, hogy itt mit kell csinálni az előbb, nem? Én honnan tudjam? De ez most a váró. Nem tudom, én megöltem az embereket. Most ugye, most ez a váró? Ez most szerintem a váró, nem? De nem, ott felül ott mennek a számok. Most megint megöltél lapáttal. Ja, téged. De ennek most mi? Mi? Hát nem tudom. Itt egymásra... Ja, lehet ilyen csomagokat szerezni. Várjál? Nem. Hogy kell váltani? Nem tudom, fogalmam sincs, hogy mi van. Oké, mindegy. Gyere! Jaj, de jó! Ez így nagyon jó. Nem tudom, hogy ez mi, de nagyon... Tani, ez nem lesz így. Figyelj, ez nem jó, ezt hagyjuk, menjünk másikra. Ez na, mi? Figyelj, gyere, menjünk. Elimination, megyünk oda? Elimination, menjünk oda. Na, ami 29-re végződik. Azt látod? Igen. Na, menjünk oda. Aztán akkor nézzük meg, hogy itt mi a lényeg. Ja, itt most várni kell. Itt már játszanak. Látom, itt sokan játszanak, de... Ja, itt most meg kell várni a meccs körvégét. Ez szerintem olyan, mint a Cségóba a könnyed, nem? Hasonló. Na jó, van, itt vagyunk. Te melyik színűbe vagy? Én vagyok a narancssárgába. Hát én kékben vagyok, akkor egymás ellen leszünk. Gyere! Ez egy UMP-n van. Jó, oké, egyet megöltem. Lol. Erre vagy. Még egyet megöltem. Wow! Hallod? Ez nagyon király. Jó van. Hoppá, Hedi! Ez esküszöm, ez tetszik. Meghaltam! Ennyi volt, easy. Hát srácok, beléptünk a meccsbe, aztán majd egyből nyerünk. Na, következő. Ja, most nekünk így 5-2. Jó van. Király. Én meghaltam! Na várj, én most támadok. Talán. Aha. Azt ott hátba lőttük. Azt is ott hátba lőttük.
Ezt is ott hátba lőttük, árva hátba lőttük, Jézusom! Ez nagyon jó. Ezt nagyon élem. Ezt a játékot nagyon élem, Black. Várjál már. Na, újra éledünk, most meg fogsz halni. Te neked is tetszett? Nagyon. Kiléptem, meghaltam. Istenem, ez is meghalt. Jó. Oké, idei nekem nagyon-nagyon fun. Jaj! Valami rám robbant. Nem, megöltek. Nép darálok innek. Nézzük, keresünk meg. Akkor keresünk másik játékmódot. Keresünk másik játékmódot. Gyere az Infectionre, azt még ismerem is. Infection? Igen, az ilyen fertőzés, és gyere a 250-es végződésre. Nem 250, jó, connect. Így is van, nagyjából elmondom, itt annyi a lényeg, hogy vannak fertő, tehát ez olyan, mint egy Chigobay zombi mód, tehát hogy vannak a jók, szeretem. Meg vannak a rosszak, és a zombik ugye meg tudják enni a jókat. Gondolom, mert egyszer csak valaki zombi lesz, ez a lényeg. Igen, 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 nagyjából. Meg tud fertőzni másokat. Igen, konkrétan, és a zombikat is meg lehet ölni, csak nagyon nehéz. Így, hát mint Chigobay. Hát igen, konkrétan, ja. Igen, volt sok ilyen szeró. Viszont ez nem tudom, hogy mennyi idő, amíg elkezdődik, de igazából mindegy, megvárjuk, aztán akkor jelentkezünk. Na jó van, kezdődik a kör, 10 szek múlva kiderül, ki a zombi. Addig na. Viszont, ja amúgy vannak tényleg blokkok is, de ezt nem tudod. Várjál, hogy kell szedni blokk? Itt a lapát! Nem lehet kiütni! Én de befedem magunkat. Jajaj! Jajaj! Survive! Jó, oké. Okay. Én de befedem magamat, mert ez így nagyon izégáz lesz. Ott a zombi! Ne! Meg fogok halni. Jó, oké, lőjük a zombit. Lőd a zombit. Gyere, lőj, ez az meghalt. Meghalt? De meghalt. Van még egy. Hol? Nem hol. Tudom. Ott van. Ott van. Lőjed. Jó. Várj, innen fog kijönni, Dani, innen. Ne. De akkor nem menjetek már be rá. Nem, itt van ugyanúgy. Lövöm. Jó. Ott van. Ez az. Jövök. Amúgy nagyon buta volt ide, bezárta magát. Meghalt? Meghalt. Aztán. Akkor de még egy zombi meg. Van valahol. Nem halt meg. De nem halt meg. Tudtam, ott van! Már ketten vannak! Ne! Én is megfertőzöttem! Gyere, Black! Nem! Gyere ide! Ennyi! Ő is! Ez az! Hát ez mennyire gázvár, ma majdnem meghalt a sárc. Elég egy karmolás, hogy zombi legyen. Aha! Egy darab. De nagy. Hát igen. Így lehet googolni, jó van. Aha, nagyon sok. Várját, blokkot tudunk jutni? Nem. Akkor nem hogy jövünk ki? Googolva kell így kiizélni. Ja, látom itt jobbra ki. Ott a gyerek! Zombi vagy te is! Ennyi! Mi nyertünk! Mi győztünk! Hurrá! Let's win! Vagy hogy szokták ezt mondani? Ez jobb, mint az előző játék. Ja, nekem is tetszik. Játszunk még egyet, vagy elég volt ennyi? Játszunk még. Jó, akkor még egyet játszunk, gyere. Zárjuk be munkat ide. Szerintem, vagy nem tudom. Jó, én de bezárom magamat ide a sarokba. Ó, csak könyörgöm, ne rám jöjjenek a zombik. Jó? Nem lehet lerakni a blokkot még. Jó, én bezárt. Ott van, megetted meg! Ott van! Menekülj, jönnek! Kifolytam! Menekülj! Jó, itt vagyok. Hol vagy? Ott vagy, Dani. Élsz még? Aha. Jó, én lövöm a zombit. Lőjed a zombit. Azt csinálom. Na, mi kettő zombi is lett, nem? Ne, zombi lettem. Ne. Ott van Black. Lőjük szét. Véged van, Black! Hol vagy? Kimentél. Aj, nagyon sok zombi van, én menekülök. Hol vagy, Dani? Nem vagyok itt. Dani elment. Te is zombi leszel, bye. Dehogy leszek. Ó, Istenem, jó, én felmenekültem ide egy tetőre. Vagy nem tudom. Aj. De jó, hogy látom zombiként is a neveket. 1 perc 20-at kell kibírnunk. Ott vagy fent, ott mentél a hídon. Nem. Én nem vagyok sehol. Esküszöm. Én nem Dani vagyok, én... az más. Vajon, hol vagy? Hol lehet itt kinézni? Itt ki lehet nézni. Aha. Jó, itt egy barátunkat. Ne! Hogy jöttetek be? Ennyi. Ó, Istenem. Zombies best. Kapjuk el azt a srácot? Ezt a srácot el kéne kapni. Ajaj. Észrevett. Oda hogy lehet feljutni? Ott van fent. Látom. Ezen a izén meghaltam. De hogy lehet oda feljutni? Azokon a izéken fel kell ugrálni a blokkokon. Hol? De oké, de itt ide. Ott van fenn egy srác. Hát vagy a zombikat nem tudom nézni valami. Én is tudom nézni. De én élek még, akkor mindegy. Oda fel kell akarok jutni, nézd oda. Yes, te vagy? Ja, jó. Nem látom. Tudom, ki itt ugrál. Látom. Oda valahogy fel kell jutnom, de nem tudom, hogy hogyan. Még 20 szekend van. Ott megy, ott. Itt. Aha. Ott be kell Google, vagy nem lehet ott? Nem. Nem bírok itt bejutni. Hogy lehet bejutni?
Jézusom, bevágoltam. Jó. Nem tudom, hogy mi történik, de beragadtam. Beragadtam! Jó, ezt végig ezt vesztettük. Pedig közel volt. Na minden srácok, ennyi volt akkor ennek a videónak. Ha tetszett ez a videó, akkor mindenféleképpen nyomjatok egy lájkot, írjatok a kommentbe, hogy tetszik a játék. Hogyha ki akarjátok próbálni, ugye amint elmondtam, ott van a leírás legfelsőjában, ott le tudjátok tölteni, meg minden. Black és én is itt játszunk, szóval gyertek nyugodtan. Lehet, hogy ma leszek erről még további videók is, meglátjuk. Majd itt találkozunk meg minden, és akkor találkozunk amúgy holnap is, ugye 8:30-kor. Ja, akkor tala. Sziasztok!